Na szevasztok tesi! A mai nap a Fáncsi 2 oldalán fogunk játszani, remélem egy hatalmasat fogunk szakítani, mert előző videóban buktunk, de elsősorban ezt leszeretném szögezni. Srácok, hogyha elérjük az 1000 feliratkozót ezen a YouTube csatornán, akkor ezt a kést fogom köztetek kisorsolni. Szóval most azonnal kövess be, lájkold a videót, nyomd meg a csengőt, hogy le ne maradj majd a nyereményjátékra, és remélem egy olyan emberhez fog kerülni ez a kés, aki tényleg meg fogja érdemelni. És menjünk is vissza a videóra. Srácok, elsősorban azt akarok ugye elmondani az oldalról, hogy vannak napi ládák, amiket napi szinten lehet kinyitni, azért napi láda a neve. Oh my god! Wow! Ezeket kicsit kipörgetgetem, megnézzük. Ne felejtsétek el, hogy még mindig tart egy nyereményjáték az oldalon. $10 kell érte depózni, és tudtok rá jelentkezni igazából. $380 giveaway van. Mindjárt meg is mutatom, hogy kell. Először bemutatom szépen a napi ládákat. Ide jöttök, minden nap kinyitogatjátok. Nem is tudom, mennyit nyitottam eddig, de tökéletes. És érted, van 24, nem tudom, egy az 50 000-hez, ha jól látom. Vagy 24 az 50 000-hez az esélyet, hogy kinyitod? Ja, nem, 100 000-es tiketünk van, bocs, hazudtam. Na igen, vannak ugye, ide jössz, hogy giveaway, letekersz ide szépen, SS Rewards, megnyomod, hogy join, az SS Rev kódot használva $10 depózol, beírod ide szépen SS Rev. Ha esetleg te egy profitabilis játékos vagy, és profitba vagy az oldalon, 20% depó bónuszod van, hogyha viszont mínuszba vagy, akkor 30% depó bónuszod van. Ezt csatlakozni kell a Discord szerverhez, proofba beküldeni, hogy te depóztál, én felveszem a kapcsolatot az egyik csávóval, és akkor majd küldik is neked úgymond a rewardot, ami azért jár, mert vagy profitba vagy mínuszba vagy. És ne felejtsünk el arról, hogy csak 4 jelentkező van jelenleg, srácok, ami amúgy szerintem egy tök jó esély arra, hogy nyerjetek egy kést. De mindegy, nem adok semmilyen tanácsot, és itt is be tudtok lépni közben amúgy az official giveaway-be. Na de kezdjük is el a battle-t, mert hát nagyon izgalmas, meg nagyon izgatott vagyok, hogy mi lesz a mai nap, mert az elmúlt videókban elég rosszul teljesítettünk. Nem akarom túlságosan húzni az időt, túlságosan nem leszek az a hülye gyerek, aki 40 perces videót csinál, hát minek csináljak annyit, hát most érted, rohanó világban vagyunk, éppen, mint tudom én, kondiba nézel, sétálás közben, vagy én nem tudom. Nekem is lassan el kell mennem trédelni, értettesi, ilyen ez a nap, ilyen ez az élet, pörgetni kell a dolgokat, csinálunk is egyből egy $100 betölt, 2v2-be, CT-be, közben feltömök, mert hát gamblingezünk, hát élvezzük már, aki esetleg most tömne velem annak egészségére. Crazy módot húztam fel, szóval nem állunk a legjobban, jobb oldalra kéne a pool, aztán jaskacok, ott is a kés, eltesszük. Aki esetleg tényleg fogyaszt egészségére, de amúgy ezt lehet nem mondhatom videóba. Na mindegy. Oké, vezetünk, eddig nagyon jól nézünk ki. Jobbra még valami pult. Nem, semmi. Oké, legalább valami még jött a végére, nyertünk, az fix. Csak kérdés, hogy mennyi $100 betől fizetett. 235-öt teljes mértékben elteszem. Itt eladok most mindent, elmegyünk szépen ládákat nyitogatni, amúgy a célom egy $1000 lenne, nagyjából, és azt már úgy el is fogadnám, kinyitunk ebből 5-öt, hát ha bead valami komoly kést. Amúgy mit gondoltak, hát ezt nem adta be, mit gondoltak amúgy a C2-es a fejlesztésről, hogy lehet piros skineket késé craftolni? Amúgy nekem annyira, nem tudom, úgy elvesztette az eszmei értékét a kés szerintem, és ja, mondjuk én alapból nem szerettem ládákat nyitogatni, de amúgy, hogyha titeket érdekelne egy ilyen ládanyitogatós dolog, akkor írjátok meg kommentbe, mert lehetséges amúgy, hogy majd akkor, mit tudom én, kinyitunk 40-50 ládát, és ja, majd akkor ezt is megpróbálom elintézni, de amúgy meg valami
61, nem is rossz, nem is rossz. Mi profitos volt. Nyissuk ki még egyszer. Oké, most csinálunk egy hülyeséget, amit nem mindenkinek ajánlok, és hát igazából senkinek. Főképpen amúgy gamblingezni is vigyázzatok, srácok. Mindenki felelősség teljesen játszon. Ez a múltkori ládá, vagy a streambe, mi ez? Fú, de veszett fejsze vagyok. Videóban nagyon komoly volt, amúgy szerintem nem adott pont semmit, de nem tudtam kimondani a nevét, arra emlékszem. Oké. Hát most vagy nagyot nyerünk, vagy semmit, nem? 2v2, normál. $200 ték vagyunk. Vagy megőrülünk, vagy nem, tudod. Tudod, hogy van ez meg. Ha most itt nem szabad itt érted, itt eldobni, nem tudom, napi 10 órát gamblingre, srácok. Hát most az elején le kell tudni, hogy vagy fizet, vagy nem. Ilyen egyszerű. Az mennyi? $30 Zeus? Elteszem. De ez miért lila? Azt hittem, hogy lesz vagy 2 millió. És nem húzunk ebből a ládából semmit. Ez mondjuk kicsit lehozó. Nyertünk. Talán profitos is. Hát de nem túl sok. Eladunk mindent. Nyitok még pár ládát. Nyissunk egy ilyet, 4-et. $155, kérlek! De rossz. Mi? Ilyen ákám régebben volt, hallod, én milliómos lennék. Még egyszer, nagyon jót fizetett. Nagyon meglepődtem. Megint. 259! Mi van? Új glitch, srácok. Az megint jó. Nem jó. 132. Nem rossz. Ember, mi ez? Infinity Wager glitch. Volt eddig. Most buktunk $60. Jó, oké. Ide jövünk, hogy exchange. Én kiválasztok egy skint magamnak szépen. USP-t akarok most kivenni amúgy, megmondom őszintén. Nagyon szeretem az USP skineket. Meg vannak nagyon jók amúgy. Én ezt ki szeretném venni, át szeretném váltani. És ezt a skint ki fogjuk most szedni majd. Ja, hát miért ne? Basz meg, legyen már valami skinem. Érted? Ezeket eladom. És akkor ezt így bent hagyom. És akkor most csinálunk egy all-in battle-t. És remélem fizet. Ha nem fizet semmit, akkor vége a videónak, ha fizet, akkor is. Csak, hát érted, milliómos akarok lenni, bazd meg. Ha nem? Elég sok ember. Valami komolyat nyerhetnénk. Mennyin van? Nem is tudom. Szerintem még 304-en volt, ha jól emlékszem. Szerintem még ebből 2 mehet. Igen. Crazy vagy nem crazy, crazy vagy nem crazy, crazy vagy nem crazy. Normál 1v1v1v1. Ez hülye. Mit csinál a ChatGPT? Azt a mindenit. Normál 1v1v1v1v1v1 4v normál. Kérlek fizess ki. A ChatGPT mondta meg, hogy mit csináljak. Oké, jó kezdés, bravo. Vadulj meg. Az milyen? Nem rossz, még talán vezetünk. Ja, vezetünk. Az mennyi? Jó, vezetünk. Kérlek bar, az jó, nem? 591! Nem mondod. Mi? Nagyon crazy comeback-kel.
352! Jó kis! De miért csak a faszom crash miatt? Mert világi crash volt, a legnagyobb crash volt a Cségó piacon, érted? És ezért nem nyerek. Ezért nem nyerek. Balra hit. Ne. Balra hit. Ezt esélytelen visszahozni. Ezt esélytelen. $5 láták. Ez mi volt, ember? $1900 fizetett a Battle. Jaj, nekem. Hát az meleg pite volt. Nyissunk ki ebből 2-t, hát ha kapunk egy kést. Upgrader. 5x. Nézzük meg, hát ha. Hát ez túl megy sajnos. Mi volt ez a Battle? Én 2v2 normát akartam volna indítani, ez jó lett volna. Na vegyük ki a skint. Hol vagyunk? Itt. Ide jöttök, rányomtok egy trade. És már jön is ki a... Azt mondtam, hogy trade. Take. És már küldik is ki. Minden skin egy kicsit más időben jön ki általában. Amúgy basszus, ez az utolsó Battle, ez nagyon fájt nekem. Azt a mindenit. Ne felejtsétek el a $380 nyereményjátékunkat. Na szevasztok srácok, vissza is jöttem gyorsan. Kicsit eltelt egy kis idő, mert konkrétan elmentem, vagy nem elmentem, hanem kereskedtem, trédeltem ugye, és ilyenkor nem szeretek üzelni. De, ha itt nézzétek, 14:51-kor megjött, szóval másfél órával ezelőtt már megjött a cucc. Válasz az ajánlatról. Csere elfogadás, oké. A nagy nehezen be is töltött a játék, ahogy láthatjátok, van egy darab cuccom a raktárba, ami új, és itt ez a gyönyörű szép USP. Na, játékban. De vagy, de szeretem. Ez nagyon jó skin. Hát igen, aimom nincsen, de remélem már skinek lesznek. Még egyszer kihangsúlyozom, gyertek fel, nyereményjáték pereg. $10 kell depóznotok, és tudtak nyerni. Most láttátok, felment az ára. 306, mennyi? $306 kést, meg egy $77 kesztyűt tudtok nyerni, és akár ti is meg tudjátok nyerni azt az USP-t, amit én most kivettem. Szóval, srácok, 1000 feliratkozónál meg lesz késsorsolás. Szóval nem maradjatok le róla, nyomd meg azt a feliratkozás gombot, és lehet, hogy te leszel szerencsés, aki megnyeri. Majd ott is lesznek egy ilyen kritériumok, de azt majd még akkor, amikor odaérünk. Nagyon szépen köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót, remélem, hogy megkajáltál. Na szevasztok!